Gazdag programkínálat és remek időjárás várta az érdeklődőket az Állatok Világnapja alkalmából a Porszem Lovas Egyesület Herman Ottó utcai helyszínén. Hatalmas volt az érdeklődés annak ellenére, hogy az eredetihez képest az időjárás miatt egy héttel később tartották meg a rendezvényt. Állati jó programokból azonban nem volt hiány. Lovaglás, madárreptetés és kreatív foglalkozás is várta a családokat. Itt vagyunk az Állatok Világnapján, a Porszem Lovas Egyesület tanyáján, hogyha fogalmazhatok így. Nem első alkalommal szerveztétek meg, és már egy komoly szervezői gárda állt össze. Milyennek találjátok ezt a mai napot? Nagyon szurkolunk mindig, mert az időjárás az elég gyakran megviccel minket, de most már idomítjuk idézőjelbe a népet, hogy hóvasárban napsütésben hozzánk mindig lehet jönni. És most már készülnek, gumicsizmákat vesznek, és most már nem félnek attól, ha esik két csepp eső, és ez megnyugvással tölt el minket, mert egy kicsit szeretnénk kimozdítani az embereket a természetbe. Hát azért így is eltoltátok egy héttel, mert egy héttel korábban lett volna. Én úgy gondolom, hogy jó ötlet volt, hiszen most verőfényes napsütés van a múlt heti esőzéshez képest. Ez mennyiben határozza meg a résztvevők létszámát? A múlt héten hiába kitettük, hogy műsorváltozás, csak jöttek szombaton, és tegnap is jöttek, mert azt hitték, hogy pont egy héttel toljuk el, tehát gyakorlatilag idén ez a harmadik Állatok Világnapja nálunk, mert múlt hét szombaton is jöttek, most szombaton is jöttek, és most van a hivatalos rendezvény, de szeretjük, hogy jönnek hozzánk. Kicsit még bővültünk, a Porszem Lovas Egyesület mellett ugye a Hajrá-Anyu Egyesület, a Városszépítő Egyesület, a Szoboszlói Gazdaház Alapítvány, a Bugó-Csiga Egyesület és a Sündetektor Egyesület is elfogadta a felkérésünket, hogy részt vegyen, úgyhogy jó sok civil szervezet együtt hozta ezt itt ma létre. A korábbi évekhez képest mennyiben módosult az idei program? Mindig próbálunk egy kicsit bővíteni, és megvan ez a 4-es fogat, amihez mindig csatlakoznak újabbak, tehát most már vannak a kutyások, van a sünmentő csapat, tehát és maguktól jönnek az emberek körénk. Olyan ez, mintha a lovak elég nagyok, és ilyen mágnesként funkcionálnak, vonzzák a pozitív embereket maguk köré. Talán több, sokkal több, tehát hogy sokkal több programot tudtunk hozni. Ugye nyilván a Sündetektor Egyesület nagyon sok mókás dolgot hozott, és rengeteget lehet tanulni, főleg a sünökről, de más állatokról is tőlük. A Gazdaház Alapítványok voltak tavaly is, tehát a kreatív foglalkozás megvolt tavaly is, ugrálóvárunk is volt tavaly, de sok olyan program van, ami nem volt. Tehát próbáltunk újdonságokat is belevinni a megszokott és kedvencek mellé. Mindenki ugye nyilván az Állatok Világnapja jegyében, tehát állatos programot hozott, és ennek megfelelően alakítottuk ki azt, hogy mi az, amivel itt ma várjuk az embereket, minden az állatok körül forog, egy állati jó kalanddal vártunk mindenkit. Igen, a háttérben látom, hogy egy elefántos ugrálóvár van, de hát gondolom a gyermekeket nem csak ez várja. Milyen programok várnak még a gyerekekre? A Bugó-Csiga Egyesület hozta az ugrálóvárat, mi is állatokkal kapcsolatos játékokkal készültünk. A Szoboszlói Gazdaház Alapítvány pedig kreatív foglalkozást tart a gyerekeknek, szintén az állatok jegyében. Egy nagyon szép süni van a kezedben. Jól látom, hogy ez egy könyvből készült? Igen, egy könyvből készült, sok lapból volt. Ezt te saját magad készítetted? Igen. Hogyan kellett elkészíteni, elmondod? Hát, hogy adtak egy könyvet, elsőnől be kellett hajtanom, és utána a végét, és utána a szemét, meg a száját. Nehéz volt elkészíteni? Hát igen, 20 perc volt. És ugye az Állatok Világnapja kapcsán jöttetek ki a szüleiddel, édesapáddal. Milyen programot néztél még meg itt? Kutyát simogattam, itt az állatmenhelynek a kis kutyáját, meg voltam, csillámtetkót csináltattam. Igen, az arcfestételet is látom, egy kicsit elhúzod a hajadat, hogy megmutasd, hogy mi ez? Mi van az arcodon? Egy kacica, egy mikérgér. Mit fogsz még csinálni itt a mai nap? Még nem tudom, még lovagoltam is már. És jól érzed magad? Máskor is eljössz? Igen. Természetesen lehet lovagolni, készülnek nagyon szép arcfestés, illetve csillámtetoválások az állatok jegyében. A Sündetektor Egyesület nagyon sokféle sünös és egyéb állatos mókát hozott. A Városszépítő Egyesület elhozott kvízjátékokat, illetve a Hortobágyi Nemzeti Park nagyon érdekes tájékoztatóanyagaiból is lehet nézelődni, tanulni. Ha Hortobágyot nézzük, ott nagyon színes az állatvilág, különösen a madárvilág, és kapcsolatban vagyunk a Hortobágyi
Nemzeti Parkkal, és kaptunk ezt a világörökség részeként bemutató molinókat. De egyébként nem csak ez, hanem a Madártani Intézettől itt mellettünk levő plakátokat, illetve prospektusokat kaptunk, ami bemutatja az állatoknak az életét, hogy gondozni például most az aktuális a fecskéknek a védelme, tehát arról is és akkor lehet venni és nézegetni, sőt olyan plakátunk van, hogy tényleg hogy lehet állatokat etetni, illetve a gazdálkodás, hogy védjük az állatokat. Akkor tulajdonképpen ez a nap nem csak arról szól, hogy itt a kvíz kitöltésével nyerhetnek az emberek, hanem rengeteg tudást is magukra szedhetnek. Igen, ez nincs hozzáférhet, pontosan így van, hogy ha valaki érdeklődik ezek az állatok iránt, akkor ha ezt elolvassa, akkor nagyon sok tudást tud felszerezni ezzel kapcsolatban. Tulajdonképpen most annyi újdonság van az egészben, hogy háromféle kvízkérdés van óvodásoknak, alsó tagozatos osztály és nagycsoportosoknak. A tavalyi kérdések felbukkannak, vagy ez most egy teljesen új kvízsor? Ez teljesen új. Hát tavalyit azt nem, de ahogy látom, hogy elég sokan kitöltötték most is, mert már az ajándék, amit szántunk, az most elfogyott, most hazamentünk pótolni. Mennyire fog ki a résztvevőkön, vagy könnyen meg tudják oldani? Hát megoldják a problémát, mert amit nem tudnak, azt a telefont elő, és akkor interneten megkeresik és megnézik. De hát mondjuk a óvodásoknak azoknak ugye anyuka segít. Nagyon. Tehát az a lényeg, hogy itt vannak és jól érezzék magukat. De miért döntöttetek úgy, hogy kijöttök ide a mai nap? Azért döntöttük, itt lakunk a közelben egyébként, és nagyon szeretjük az állatokat. A kislányunkat is próbáljuk úgy nevelni, hogy állatbarátok legyünk egyébként, és minden ilyen lehetőséget próbálunk megragadni, mikor állatokkal tudunk együtt lenni. Szeretnénk azt, hogy az állatokra ne csak úgy tekintsen, mint egy eszköz, hogy csak ráülünk és akkor ott hagyjuk, hanem szeressük őket és támogassuk őket. Itt láttam, hogy a kismadárral, a bagolyjal barátságot kötöttetek, de mi volt még esetleg, amit megnéztetek, vagy a madár a nagy kedvenc? Nem, neki minden kedvencük egyébként. A madárra csak egy véletlen belefutottunk. Na. És mi lesz még itt a mai nap? Mit fogtok még megnézni? Hát még megyünk lovagoltatásra, elmegyünk oda. Na, Hanus. De még minden, amit tudunk, megnézzünk egyébként. Mi lesz ez a következő program, amit szerveztek? Pontosan a megnevezése és mikor? Tehát a következő rendezvényünk november 2-án lesz, és nem szó szerint Halloween party ez, hanem inkább azt mondanám, hogy kezdünk az óvodásoknak, a kicsiknek egy bátorságprogrammal. Olyan karkötőket kell keresni, ami egész éjszaka fényesen világítanak, és a manók ebbe bátorságot tesznek. De csak egy karkötőt szabad megtalálni, mert ha több karkötőt akar valaki hazavinni, akkor az visszafele fog elsülni, az elveszi a bátorságot. Szóval minden kicsi találjon itt a Susnyásba egy darab világító karkötőt, ami bátorságot ad neki. És persze nyilván 5 óra után, amikor már vaksötét lesz, akkor jöhetnek a bátrak, akik már voltak ilyen bátorsággyűjtő programon kicsi korukba. Hát nekik keményebb program lesz, tehát oda csak a jó idegzetű felnőttek és csemeték jöjjenek. Nagyon szeretnénk kettészedni ezt a két programot, mert az esti része az tényleg nagyon rémisztő lesz.